Az emberek többsége előszeretettel használja azt a kifejezést, hogy nincs időm. Ez a legtöbb esetben az egészséges táplálkozásra, a sportolásra és az olvasásra vonatkozik. Szabados Ágnes 2017-ben indított egy kihívást a közösségi médiában. A van időm olvasni kihívás arra lett hivatott, hogy bebizonyítsa, ez a mondat csak egy kifogás. Én nagyon sokat olvasok tini korom óta. Nekem a Harry Potter volt az igazán nagy flow élmény, ami megszerettette velem az olvasást, és tulajdonképpen átsegített a kötelező olvasmányokon is. És mindig azt tapasztaltam a hétköznapokban, hogy mindenki azt mondta, amikor látott nálam egy könyvet, hogy aj, de jó, hogy neked van időd erre. És akkor elkezdett így mozogni ez a fejemben a fantáziámat, így elkezdtem működtetni, hogy miért mondja ezt mindenki, tényleg mindenkinek arra van ideje, amire szeretné, hogy legyen. És 2016 végén nagyon sok kihívást terjeng a Facebookon, Ice Bucket Challenge, biztos emlékszel rá, amikor a fejükre borították a jeges vizet, és azt gondoltam, hogy ha már ennyire menők ezek a kihívások, akkor legyen ez egy olvasós kihívás, amit létrehozok 2017. januárjában, és tulajdonképpen azt kérem azoktól, akik csatlakoznak, a kihívást úgy lehet teljesíteni, hogyha minden hónapban elolvasnak egyetlen könyvet. És ezzel azt akarom bebizonyítani, hogy iskola, gyerek, két gyerek, három gyerek, kutya, macska, egyetem, munka, minden mellett tényleg egyetlen egy könyvet az ember képes elolvasni. A kulcs szó az időmenedzsment. Ehhez az kell, hogy átalakítsuk a napi rendünket. Észre kell venni azokat a dolgokat, amelyek értékes időt vesznek el, frusztrálnak minket, és ezeket ki kell iktatni az életünkből. Ilyen például a túlzott közösségi a média használat. Ennek a mérséklésével rengeteg időt szabadíthatunk fel a hétköznapokban, amelyet egy jó könyvvel hasznossá tudunk tenni. Nekem, ami abszolút receptre fel tudnám írni bárkinek is, én nekem is bevált, az Guillaume Musso, ő egy kortárs francia író, és van neki a Holnap, az Azután, az Angyal hív, mind-mind ilyen pici szerelem, pici nyomozás, de közben nem tudod letenni, mert érdekel, hogy mi történik. Szóval ő ennek zsenie, én őt például nagyon tudom ajánlani. Az olvasást azért is érdemes beiktatni a hétköznapokba, mert nem csak serkenti az agyat, javítja a memóriát és bővíti a szókincset. Egy jól kiválasztott könyv, akárcsak az edzés, oldja a stresszt is. Erre pedig a jelenlegi kilátástalan helyzetben nagy szüksége van mindenkinek.